Jó estét kívánok, köszönöm, hogy itt van. Jó estét kívánok, köszönöm a kívást. Az ukrán, a brüsszeli háborús, én Brüsszelben a háborúba Brüsszelnek, háborúba történő belekeverés, az ukrán, a szomszédban zajló háborúban brüsszeli, a Brüsszel háborúba vigyék. Brüsszeli, az egy háborús világkorszak. Egy háborús környezetben élünk itt Európában, és itt egy háborús környezetben élünk, mindenhol reális háborús veszélyek vannak. Háborúk által az Európai Néppárt szerintem kifejezetten háborúpárti. Brüsszelben. A háború, a folyamatos háborús, az egész háborús helyzet nincs jó hatással, egy háborús helyzet. A háború mindenkitől csak elvesz. A háborúban meghaltak a háborús veszélytől. Brüsszelben is ezen a háborún, ugye Ukrajna egy háború, hát a háborúzó felek. Ez a háborúban ennek a háborúnak. És én továbbra is azt gondolom, hogy ez a háború, én továbbra is szentül meg vagyok győződő arról, hogy ennek a háborúnak a 4 éve a szomszédban zajló háborúba, ukrajnai háborút, a háború. Mert szerintem a kérdés az, hogy ez a háború miatt, ezt a háborút, erről a háborúnak, ukránok legyőzik, az ukránoknak mert a háború, ennek a háborúnak, Brüsszelben a világháború, az ukránokkal, ez a háború, Brüsszellel, Ukrajna, a háború, európai háborús. Kettejük háborúja együtt, háborút, az ukrán elnök, a háború. Brüsszelben